érdemes elkezdeni. És ami még fontos, hogy nem muszáj az központ volt, tehát bármelyik állomáson be lehet csatlakozni, és úgy csinálni a túrát. És úgy keresünk a szemünkkel egy kis oszlopot, ami mondjuk térmagasságig ér, és rajta egy QR-kódot, hogy találom megint az állomás helyet, ha épp nem a küldőtől indulok. Ez egy nagy tábla, gyakorlatilag, és rajta vannak az információk, értékes képe a neve, a QR-kódok is rajta vannak, ezt kell keresni. Gyerekekkel szerintem kifejezetten érdekes, egy kicsit antik-felső hangulata van, de azért egyik a táblák mindig irányt mutatnak, hogy hol lehet a következő sor, nem elveszett az ember. És hogyha már a gyerekekről volt szó, akkor a délután folyamán akár jöjjenek ide a Tüzeri Mórahalmi Tepertő és Pálinka Fesztiválra, így fogja várni ön, és mindenféle alkotásban lehet majd része azoknak a gyerkőcöknek, akik nem kóstolni jöttek elsősorban. Igen, Pálinka Fesztivál, de gyerekprogram is lesz bőven, már egy kis képzőles használatot, környezetvédelmi cég, vagy egyesületből kiindulva inkább újra hasznosított dolgokat szeretnék majd csinálni a gyerekekkel. Rajzolgatunk, kicsit hangolódunk az ünnepekre, illetve Pepsi-Go játékokat, egy ilyen népies jellegű fajátékokat, az is ki lesz nagyjáról, a Kossuth Rádióról. És hogyha követjük a QR kódokat, akkor megtudtuk, hogy egy 1000 év partig is eljuthatunk Dolgos Ispániától. És ez egy csodálatos hely egyébként, aki már jártak, biztos tudja itt a hallgatók közül, mert hát nagyon sokan fölkeresik évről évre a 1000 év partját itt Mórahalmon. És itt van mellettem Morvé Regina, az intézmény vezetője. Ez egy tudástér, szóval be kell valami, aki végigmegy, végigsétál, eltölt egy fél napot, vagy egy egész napot, vagy sok mindent megtud Magyarországról, Kárpát-medence értékéről, örökségéről. De akkor nézzük itt, hova kalauzoljál mondjuk a hallgatókat. Kezdjük talán azzal, hogy mióta van ez az 1000 év partja. Hát igazából pontosan, amit látunk, ez a kertészet, a témodell, az interaktivitás, a makettek, az 2019-20-tól napjaink folyamatosan került kiépítésre, ahogy az önkormányzat által átvételeződik. Ez érdekes, az ember ránéz olyan, mint hogy egy ilyen játszóházban lenne, persze egy ilyen olyan játszóház, amiben van egyfajta komolyság. Igen, tehát ugye ez az 1000 év partja, ez a történelmi Magyarország 1000 éves örökségét próbálja bemutatni, 48